Sziasztok, én Benni vagyok, ez az első videóm, és nézzétek meg a Monti Király csatornám, Roberi Bobot fogok benne játszani, Roberi Bob 2, és akkor el is kezdem. Méghozzá a 6. vagy 7. pályáig. Első pálya. Öregasszony. Pályákat nem fogom úgy hibátlanul megcsinálni, de legalább segítség, hogy azért mi is. Ó, bakker, beszaladtam a riasztóba. Utás! Ez az. Úgy lehet, hogy csak 5. fogom megcsinálni a pályákat, nem tudom. Mivel ez csak egy ilyen, úgymond ilyen kezdő videó, megismerjetek. Ez az amaz. Második pálya. Laying a banana. Chucked a marina. Yang and Walvin. Távolja. Ezzel földösítettem, nem, ezzel összön. Szakács. Laying a banana. Kész. Meg is van. Harmadik pálya. Chucked a marina. Laying a banana. Itt a kutya. Ezt a dobozt azért tették, hogy tekerjük körbe ezt a kutyát. Jaj! Jó. Be tudok jönni. Boogie Wowsy. Azért azt hittem, már nem aktiválja be. Na, hát ez elég jól sikerült nekem ez a pálya. 4. és akkor majd egy 5. pálya, és akkor csövi. Na, ez a pálya, sokan azt adják, hogy nehéz, de én nem erre lett kitalálva, de én erre használom, nem parázott be a riasztótól. Jönnek már. Snag a ring. Jaj. Jó van. Ezt már hívhatja. Akkor majd egy 5. pályát csinálok, és akkor ágyő. Vagy már most ágyő? Akkor már most ágyő. Hát ezt a reklám. Úgy utálom a reklámokat. Gyerünk. Nincs X? Nincs. De föl lehetne gyorsítani, vagy valami. Annyira rosszak ezek a állandó reklámok. Gyerünk már. Jó. X. Hát akkor
Sziasztok!